5 éves az Állatsziget, és 17 éves a Rex Kutya Otthon Alapítvány. Beszélgetek erről Király Péterrel. Mi történik ma itt? Születésnapi buli van természetesen. Évről évre megünnepeljük, azért úgy gondolom, hogy a mai világban megélni az ünnepeket és megélni az előrelépést és a haladást, a fejlődést, az egy nagyon jó érzés. Ki gondolta volna, hogy ez a terület, ami 5 évvel ezelőtt egy sitlerakó hely volt, Újpesten az összes bőrgyári hulladékot, az összes szemetet, a lakótelep építések során keletkező sitet idehozták, és ide bejön is, szinte azt lehet mondani, hogy mérgező volt, hiszen mérgező gázok jöttek föl a földből. Ezt a tavat, amit azóta sikerült pont itt az egyik újpesti vállalkozó segítségével kikotorni és megtisztítani a szennyeződéstől, ez a tó azóta virul. Ennek a helyén hatalmas mennyiségű szemét és szenny volt lerakva. Sikerült ebből a sivatagból egy oázist alkotni, és úgy gondolom, hogy ez egy közös munka. És hiába gazdasági válság, hiába olyan nézet uralkodik most már egyre inkább az országban, hogy mindenki a saját érdekeit nézi, ez nem így van. Csak meg kell találni azokat az embereket, akik segíteni tudnak egy ilyen közös misszióban, és úgy érzem, hogy akkor halad előre a szekér, és nem csupán az állatok szekere, hanem egyben az emberek szekere is halad, hiszen különösen jó együtt ünnepelni azokkal, akik ezt a fejlődést ezt elősegítették. Így támogatóink, önkénteseink és mindazok, akik az alapítványunknak a munkáját és az állatok és az állatvédelem ügyét elősegítették, itt vannak ezen az estén. Jó estét kívánok mindenkinek! Én az idén 5. éve, hogy ide jöttem dolgozni az Állatszigetre, és Péterrel korábban is ismertem egymást, és hallottam arról, hogy egy állatszigetet szeretne létrehozni. Hallomásból ismertem Ottót, hallomásból ismertem Attilát. Tudtam arról, hogy azon a területen, ahol ezt az állatszigetet létre szeretnék hozni, egy sit telep van, és megmondom őszintén, egy kicsit fenntartással fogadtam ezt az ötletet a Péter részéről. Tudok arról, hogy például az Ottóék itt sátrakban aludtak talán az első években, és fűtés nem volt, hát nem is volt még épület akkor itt tulajdonképpen. Tehát magyarul becsülöm azokat az embereket, akiknek ez az állatsziget köszönhető. Én mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánok, megköszönve mindazoknak a munkáját, akikkel együtt dolgozhatok, a munkatársaimnak és azoknak az önkénteseknek, akik nap mint nap kijönnek, sétáltatják a kutyákat, hogyha valami problémánk van, akkor jönnek és szerelik a zárat, a dugulást elhárítják, Szabó Jánosnak, Gervasics Ottónak, Kálai Ritának, mindenkinek, akivel együtt dolgozom, és szeretném, hogyha továbbiakban is ilyen jól együtt tudnánk működni. Most kifejezetten és kizárólag azokat a támogatóinkat szeretnénk egy apró kis gesztussal megajándékozni, akik az alapítványnak valami kiemelkedően nagy hasznot hajtottak, vagy valami komolyabb jótéteményt hoztak az alapítvány életében. A szöveg az úgy szól rajta, hogy állatok mecénása. Nyilván nekünk is egy picit ügyeskednünk kell, tehát úgy gondolom, hogy már rég meghaladott az a nézet, hogy egy ilyen civil szervezet elműködik a maga keretein belül. Nem, itt ezt úgy kell tekinteni, mint egy pénzügyi vállalkozás, mint egy igazi üzleti vállalkozás, és hogy az ember így tekinti, akkor meg tudja a legmerészebb álmait is valósítani. Természetesen igyekszünk több lábon állni, és igyekszünk olyan forrásokat találni, amelyek ezt az alapítványt sokkal biztonságosabb alapon működtetnék, és természetesen nem csak a mi alapítványunkról van szó, hanem az összes többi állatvédő szervezetről is. Hozzá kell tegyem, hogy a Magyarországon működő közel 70-80 állatvédő szervezet a tönk szélén áll. Napról napra élnek. Magam is nagyon sokat látogatok, és az alapítványunk nagyon sok ilyet látogat és támogat vidéken. Pont az elmúlt héten jártunk lent Pakson, de úgy érezzük, hogy ezt az országos missziót csak akkor lehet igazából hatékonyan működtetni, hogyha valóban van egy központi keret az állatvédelem támogatására, hiszen ezek az állatvédő szervezetek önkormányzati feladatot látnak el.
az állatvédelmi törvényben szigorúan le van írva, hogy az állatok begyűjtésével, koborállatok elhelyezésével, örökbeadásával, az állategészségügyi megfigyeléssel és egy csomó dologgal, még az oktatással is az önkormányzatok vannak megbízva, és ezeknek az önkormányzatoknak, ezeknek az állami feladatoknak az átvállalását ingyen és bérmentve, örömmel megteszik ezek a civil szervezetek. Tulajdonképpen itt érkeztünk el oda, hogy boldogan elmeséljem azt, hogy küszöbön áll az első hazai állatrendőrségnek a megvalósítása. Itt az állatrendőrség ugye egy picit idézőjeles kifejezés, hiszen jogi értelemben a rendőrséggel együttműködő civil szervezet lennénk, és tulajdonképpen előkészítjük az egész esetet a rendőrség részére, hogy amikor aztán a valódi rendőrségi eljárás elindul, történetesen mondjuk egy állatkínzásos esetben, akkor már a rendőrségnek könnyű dolga legyen. Természetesen nekünk ebben jóval nagyobb praxisunk van, hiszen 17 éves az alapítványunk, ez alatt a 17 év alatt nagyon sok hasonló esetet sikerült már végigvizsgálnunk és kezelnünk.